vagyunk a bociért. Jó ez a hétfői nap. Nekem meg már szana szétáll a fejem, de jók vagyunk, akinek van haja az. Szenved vele. Fázol. Fázok ilyen meleg, nem fázik, csak a fejem. Na itt van a másik borsós árpánk. Ja, itt dobáltam a telefont. Úgy látom, ez itt egy picit fázik. Köszönet. Ugye? Nem baj. Melege nem lesz a héten. Hát nem, mert kedről szerdára mond ide hozzánk -1-et éjszakára, nappalra 12-13 fokot. Most azt az 1-2 napot kivészeljük. Mi van, törpém? Jön a kedvenc útszakaszunk, az 51-es. Visszadugom a csövet. Hú, még most milyen jó, nem jön semmi. Lehet most nem kellett volna kiszállnod, már rég kikanyarodtunk volna. Hát ez most ilyen. Igen. De kell egy kis izgalom. Na, innen az Opel. Hát, várjál. Nyugodjatok meg. Hát. Őt is hazavárják. Szóval akkor kanyarodni. Hogy ez mit csinál? Jaj, vészfilogóval megy. Erről még teljesen jó vagy. Jó, most már nem lesz olyan jó. Jön egy kamió. Hát, ez egy kis busz. Erről nem vagy most jó, erről sorba jönnek. Ott mindenhonnan. Hát erről most... Az egy lakókocsi vagy mi? Ez jó, jó. Ez egy ilyen Ez a lakóbusz. kettő közt valami. Hú, de elbírnék viselni egy ilyet. Aj, a családnak. Jaj, de jó lenne. Kis kumajsára. Ez nem olyan. Jó, ezzel elmennél. Le a Dunára. Ó, elmennénk jó messzire, és ahol akarnánk, ott megszállnánk, ott Csak legyen leállítanánk tó, is. horgászat. Egyből célba venném is Svájcot. Csak ott állunk. De ezzel bárhol megállhatnál, és akkor megfogod, lefekszel, pihensz, azt a mindenit. Ez mit visz? Mi a fasz? Nem tette volna úgy a rendőr. De mit vitt ez? Se, nem tudom. De kegyetlenül hordta lefele. Nem is mer gyorsan menni. Tudod, kis a csatorn? Jó kis stég. És ugye milyen jó kis stég volt? Stég. De egyszer ragadnék magad. Jó kis fából. De milyen szépen lehozott egy festalapot. Olyan jó az út. Előre szólok, hogy bent a telephelyen nagyon kultúráltan fogok videózni, úgyhogy ne sértsem másoknak a jogait. Hát azért most én bemegyek, azért ne az legyen, hogy benn van a videóba. Nem. Én csak a borjút fogom. Hát pont ott van lent. Ja, ott van lent. Olyan volt a teherautó, mint a izé. Valami? Nem tudom, homokat vitt, vagy mit, valami.
Hát szavaz! Szia! Gyere! Jaj, de kis félős vagy. Hamizott. Nem sokára otthon vagyunk. És épp mondtam Attilának, hogy mi lesz a borjúnak a neve. Hát nekem nagyon tetszik ez a Nándi név, úgyhogy valószínűleg Nándi lesz a neve. Lefeküdt most. Le van pokrócozva, látjátok? Nehogy véletlenül megfázzon, úgyhogy Attila bebugyolálta. Úgyhogy csináltunk neki ilyen kis ideiglenes, mert ugye nem sokáig lesz abba az olba, attól függ, hogy fog nőni, hogy csináltunk neki egy kis szálas takarmánynak, amivel ki tudja húzni a szálas takarmányt, ilyen kis edénykét. Most, mikor elhoztuk, akkor éppen abrakot evett, úgyhogy azt ma most nem fog már kapni, nehogy én is adjak neki, aztán bezabáltassuk. Úgyhogy újból borjú tulajdonosok lettünk. Apa nagy álma. Örül a feje. Nekem is, mert nagyon cuki. És lesz itt egyre több babusgatni való. Egyre több babusgatni való. Így van. Ez még ma? Kész állatkert vagyunk. Kész állatkert. Nándi Bikuci hazaérkezett. Addig nem izélem ki. A kis Nándi Bikuci. Te nem a 14-14-es volt? Nem. 14? 08, így van. 14, jó. Jó van. Igen. Na, ja. Nándika. Ráléptettem a lábamra. Gyere. Gyere. Ja, megindul. Hát csak nem. Ő itt Nándika. Picit elzsibbadt a lába. Gyere. Nem szabad. Csak óvatosan! Kutyák meg vannak örülve. Nem is olyan kicsi ez a Nándi. Nem is olyan kicsi. De ha megindul, lehet, hogy el is engedett. Hát azért annyira nem nyitva van a kapu. Majdnem rúgott a kutyádra. Nem szabad, ő az enyém. Miénk? Miért? Jaj, hát. Na, Nándika. Nándibika. Na gyere. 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 Jaj, csak nehogy tökörrúgjon. Nem. Gyere ide a helyedre, vigyázz. Ide a helyedre. De, Rozi, ne értek meg innen. Be van. Ott van a szomszédja, 3 kismelet. Na. Jó van, Nándika. Jó van. Így csináltam régen a milyenkének. Így. Jaj, de szeret. Megy már minden nap. Ja. Kormi. Na. De vagy. Ő a YouTube borjunk, gyerekek. Közös kis borjunk. És majd lesz még több ennél. Nándul, hát te vagy. Ugye ő egy borjú boxba volt. Ugye az egy pici hely, úgyhogy ez neki egy nagy hely. Látjátok, ebből csináltunk neki egy ilyen kis szárazgatót. Most még sokat nem akarok neki adni. De jaj, a Nándibika. Igen. Majd kell neki hozni egy vödröt, hogy igyon. Reméljük kiugrani nem akar majd. De hogy akar innen kiugrani?
Vigyázz! Szia! Szegényke meg van illetődve. Jó, videózod a Nandi bikát? A kis Nandikát? Kis Nandika! Úgyhogy köszönjük szépen az úriembernek, aki a Nandi nevet írta. Nekem az megtetszett. Nem biztos, hogy a húgot, ha eszed, az jó. Majd azt mindjárt. Ugye? Oda kilököm a homokot. Jó, de itt a telefonod. Hogyha kell. Nem kell. Jó. Akkor eljébb. Nézd meg. Milyen szép. Na, hozunk neki egy kis vizet. Szerintem ide rakom. Nem szabad. Nem borítjuk föl. Nem szabad. Rozi! Igen, a kutyáink még nem nagyon láttak borjút. Hát de, láttak. Mi? Biztos, hogy nem. Még Hát a nagyokat még láttak. Ja, a Rozi az lehet, hogy nem. A Rozi nem. A Cindy. A Cindy igen. Az öreg német juhászunk látod, az még nyalogatja is. Az összes többi kutyának ez egy újdonság. Mondja. De Rozi nem kicsi volt, amikor volt még a virág? Nem. De még akkor nem is volt meg. Nem. Látod, Rozi? Na. Rozi, nem szabad. Fejezd be! Elég. Én odaadom neked, akkor fejezd be szeretnék jönni. Na, gyere akkor be. Ja. Óvatosan, óvatos mozgásokkal szépen. Menjetek a helyekre! Öcsi, nézd ide! Na. Hát ilyen sorsa lesz itt a Nandikának. Ilyen. Lehet, hogy még az is lehet azért róla. Azok. Hát majd ahogy nő, hát figyelj, most neki ez bőven elég. Ez bőven elég most neki. Nandi bika. Igen. Nandi bika. Minden nap egyszer ki kell alóla szedni a ganét. Vezérbika. A vezérbikkaja. Razi, nem szabad! Nem szabad! Teleszer itt a vezérbika. Na jó van, hagyjuk megnyugodni egy picit. Mert szegénykedem, még a lába is remeg. Fél. Nem baj, ő is megszokja szépen. Sikerült bezárni? Nagyon jó. Na, most itt fogják őrizni. Ja. Na, pisilünk már. Vérkozos lett a kezem. Hát így van. Jó, de ő nem tud. Na, úgyhogy ő lesz a Vezérbika. YouTube borjunk, a Nandi. Vezérbika. Nandi vezérbika. Úgyhogy most már mai nappal bővült egy új családtaggal, a Gofrival, a családunk, meg a Nandival, úgyhogy ez tök jó nap volt. Két állat. De hát folytassuk még a szerelést. Úgyhogy a borjúról ennyi, de minden nap be fogjuk nektek mutatni. Sziasztok!